Tehát én a héten kaptam egy botrányos meglátást, megértést, hogy honnan is ered és valójában mit jelent a démonizálás. Tehát a démon szó az a görög szótárból, nyelvből ered, és a démon azt jelenti, hogy nép, és a nizálás, vagy valahogy így volt leírva, az pedig a népek félrevezetése. Tehát a népeket démonizálni. És hát ezt úgy mutatta meg az Úristen, hogy azon kaptam fel a figyelmem, tehát arra kaptam fel a figyelmet, hogy látom, hogy a tévében a politikusok nagy vitába vannak, mert mondtam már nektek, hogy itt megdőlt a kormány, tehát elkezdtek egymással ugye lázadni, és ilyenkor azt csinálják, hogy egymásról kiteregetik a valótlant, vagy a valós szennyet, tehát a fél igazságokat, azért, hogy ugye népeket vezessenek félre, illetve állítsanak a saját elképzeléseik oldalára, hiszen most azon van a tét, hogy mivel hogy az előző kormányzó lemondott, tehát akkor most újat kell választani, és most megy a nagy kampányolás, és arra lettem figyelmes, hogy nagyon használják ezt a demonizare szót, tehát démonizálják, és hát így egymás közt, hogy kiteregették a szennyest, tehát elismerték, hogy a sok párt mindig a démonizálással, illetve, és kimondottan ezt a szót használták, tehát én ezzel nyertek meg sok szavazatot, és hát, hogy ők most jó útra tértek, mindenki arról próbálja a követőit meggyőzni, és hát ezután már csak a valóságot és a szintiszta igazat fogják mondani. Na és hát ez tűnt fel, ez a démonizálás szó, hogy hát én eddig csak a vallási körökbe hallottam, és hát ugye volt vallási körökbe, vagy a filmekbe, és hát ugye kaptunk erről megértéseket, hogy állítólag Amerikából lett importálva, hiszen ott is felbukkannak a démonok, démon fogalmának a félremagyarázata, a misztifikálása, a megbabonásítása, és ugye hát ezzel is ugyanazt érte el a vallás, ugyanazt csinálta, hogy emberek millió lelkeit ugye a félre vezette, és hát így hisznek abban a misztikus, sötét szellem és démon világba, ami egyébként úgy nem létezik, csak így, hogy benne van a szóba. Hiszen az ember kapott mustármagnyi hitet, és amíg az ember ezt a mustármagnyi hitet a szabad akaratából ebben a valóságban, a hazugság hitébe fekteti, ott hát ugye hatalmas világgá növi ki magát, és hát így lesz, tehát így őrül bele az ember ezekbe a világokba, ezekbe a multiverzumokba, amit az elméjébe bevesz, ezekbe a félrevezetésekbe, és ugye hát ezt csinálja a politika, ezt csinálja a vallás, és ezt csinálja minden ipar, ami pénzre, hatalomra és hírnévre törekszik, avagy ebben a rendszerben való megmaradásra ösztönzi az embert, ugye a hit által. Tehát ez a rendszer az embernek a hitét kéri, miért? Azért, hogy demonizálja, illetve megossza az ő elméjét, félrevezesse, és hát amikor az ember már nagyon sokszor van démonizálva ezzel a világ hazugsága által, és hazugsággyártói által, akkor van az, hogy az emberbe egy légió keletkezik, és megőrül, megzavarodik, mert minden hazugságnak a szava ugye ott kering az ő elméjébe, és hát ugye az ember ilyenkor a saját világa közepének érzi magát, és hát erre a légióra mondta Jézus azt, hogy amikor az apostolok mondták neki, hogy hát van egyfajta ördög, illetve betegség, amit nem tudnak kiűzni az emberekből, és akkor Jézus erre azt mondja, mert ahhoz ugye böjtölni kell. És megmutatta az Úristen, hogy ez az a légió,
amit az Úristen bőtöléssel tud úgymond kiűzni az emberből, az mit jelent? Amikor az ember már a sátán mélységeit ilyen szinten megismeri, és egy világ hazugsága, tehát több világnak, több világi hiedelemnek a hazugsága úgymond leuralta az ő elméjét, az ő szívét, az ő lelkét, akkor annak a léleknek, akinek kell a gyógyulását, annak van szüksége a bőtölésre, ami mit jelent lelki értelemben, hogy teljesen elforduljon, elengedjen mindent, amit, minden hiedelmet, amit abból a világból összeszedett, és ebből, mert ezt az Úristen lépésről lépésre, megértés által fogja kiűzni. És mert ez nem egy olyan hiedelem, ami, tehát ez nem egyfajta népnek, nemzetnek a hiedelme, a hazugsága, hanem minden, ami most jelenleg ugye megtalálható. Hát láthatjuk, hogy minden ember mindenhonnan táplálkozik, keresi a szellemi értelemben is a lelki békességét, és mindenféle hazugságot összeszed magának, mindenféle vallásból, akár pénzért, akár ingyen. Erre rájön majd a politika, az orvostudomány, és hát egy teljes pokol, egy teljes légió ilyen magaslatok jelennek meg az ember elméjébe, amit valóban csak bőtölés által. De nem annak kell bőtölnie, aki által hallja a szót, hanem kell attól a hiedelemtől bőtölni, hogy az Úristen el tudja az igazság megismertetése által szakítani attól a világtól. Na így ez. Na, jött egy erős gondolat közben, már elmondom, mert ha elmegy, akkor most ugrok le a fa tetejéből. Tehát mit jelent a démonizáltság, rövidítve? A titkokkal való üzérkedés és kereskedés szószoros értelemben. Hol rejtegetik, hol nyilvánosságra hozzák. Ilyen manipuláció szószoros értelemben. Tehát ez az igazi démonizáltság, ez az igazi démoni jellem, vagy hogy mondjam, szellemiség. Üzérkedés a bűnnel, üzérkedés avalamint nem teremtett Isten egyáltalán. Ez jelenti manipulálást és mindent. Uralkodást és leuralást, fenyegetést, mit tudom én, még sorolhatnám. Na, még ezt így, ugye, lélek megmutatta, hogy ezt még így mondjam el. Tehát a démonizálás a mások személy vagy csoport morális veszélyként való beállítása, ez gyakran jár együtt a bűnbak kereséssel, azzal, hogy másokat hibáztatunk a saját problémáink miatt. És a másik, meg tehát a démonizálás, vagy démonizál, igen, átértelmezése politeista istenségnek, nem ez az, na mindegy, azt már nem találom, de a lényeg, hogy ezt a politika most itt Olaszországba ezt a szót, hát én le voltam döbbenve, hogy ezt a szót használja, és hát nem véletlen. Eddig nem tűnt fel, eddig nem használták, de most pedig nagyon, na mindegy. A lényeget remélem elmondtam. Hát az a féle értelmezés, amit az előbb elkezdte, hogy a politeista istenségek, tehát ugye úgy van beállítva, hogy több isten van, sok ott vannak olyan démonok, meg jó istenek, ugye angyalok. És a rosszak azok, ugye ők a démonok. Ez a mesés, ez a misztikus kiforgatása ennek, amit a politeista vallásokban szerepel. De ilyen értelemben látod, hogy a kereszténység is politeista vallás lett, mert hisznek a jó istenben, és hisznek a rossz istenben, a démonban, ugye a Luciferben. Tehát itt is ilyen két isten van megkülönböztetve, hogy van a rossz isten és a jó isten. Igen, tehát itt ugyancsak politikai megvezetésről, megtévesztésről van szó, amit régen ugye az uralkodók tettek. Tehát tudták jól, hogy az ember nem fog rabigába menni, csak úgy saját akaratából, csak akkor, hogyha meg van vezetve. Tehát azt az Isten képet csak úgy fogja elfogadni, hogy annak az Isten képnek van egy ellensége. És azt láthatjuk, hogy most is a vallásosságban pontosan az folyik, és ugyanezzel a trükkel generálják a háborúkat, a lázadásokat és mindenfélét. Tehát az embereket egymás ellen hangolják,
azzal az ellenség képpel, amit ugye az ember elé tárnak. Tehát ilyen a vírus is, egy nem létező ellenség kép. Ilyenek tehát a vallás is az embernek, a vallások istene azért kell, mert már a szívébe bement máshonnan egy olyan ellenség kép, egy misztikus ellenség kép, amiről ugye, amit szintén a vallás gyártott, de mellé gyártotta a megoldást is, hogy ő attól meg tudja szabadítani. Tehát az embernek azért kell a vallás, hogy attól a valamitől, amit ő retteg, ami van, noha nincsen, de attól a vallások istene menekítse meg. Tehát szó szerint az emberek be vannak félelem által, be vannak úgymond terelve a politikába, a háborúba, a lázadásba, a vallásokba, az orvosiparba és mindenhova. De miért lehetséges ez? Hát pontosan azért, amit Jézus elmondott, mert az embernek az igazság ismerete az nem kell. Tehát az ember megtanult félni, és úgy hozzászokott a félelemhez, hogy tényleg képesek vagyunk fizetni a horrorfilmekért, utána képesek vagyunk fizetni a pszichológusnak, aztán az ördögűzőknek, és hát ez mind egy ipar. Tehát ez egy ördögi kör, amiből kiszállni nem lehet, mert az ember a mustármagnyi hitét ugye ebbe vetette, és olyan nincsen, hogy felülök az óriás kerékre, és azt mondom, hogy a félúton ki akarok ugrani, mert nem tetszik a magasság, és nekem tériszonyom van. Hát onnan abból a magasságból az ember igencsak egyszer le fog esni, vagy pedig Isten segítségével ugye le fogja vezetni, le fogja venni arról az óriás kerékről az embert, mert ugye oda felviszik ezen hiedelmek által, de aztán onnantól már nem jössz le, onnantól már csak leugorhatsz, mert a kerek, tehát az óriás kerék nem is porog, hanem egy adott ponton megáll, nincs tovább. Na hát, borzasztó. Tehát így tud az ember lázadni, ezért kell neki a valahova tartozás, mert van neki egy misztikus, vagy egy tudományosan elismert, legalizált ellenség képe. Na most, hogyha van ellenség kép, akkor van, amiért élni, van akivel harcolni, van akire kenni a betegséget, a hazugságot, és minden olyan dolgot, amivel az ember nem akar szembesülni azért, hogy az a mustármagnyi hitét visszaadja annak, akitől kapta a földi életét, életnek a lehetőségét. Na, mert amiben mi belefektetjük, azt nem mondhassuk életnek, hiszen ha élet lenne, akkor most nem beszélhetnénk erről. Igazából az is egy démonizálás, hogy a Covid egy démon, tehát a Covid démon, ugye, amit hibáztatunk a mi nyomorúságunkért, és épp ezt mondhattam el én is a minap, hogy Isten megmutatta, hogy azért nem gyógyulnak meg sokan a Covidból, és meg kell halljanak, mert a betegségük oka nagyon távol van tőlük, 10 000 kilométerre, ugye, a Covid Wuhanban. Ráadásul még láthatatlan is, tehát nem is látható, és messze is van tőlük. De ha az ember elfogadná Istennek a tanácsát, és meglátná, hogy az ellenség nagyon közel van hozzá, ott van az ő szívében, akkor esélyt kapna arra, hogy meggyógyuljon. Felismerje a betegségének a valódi okát, és meg is szüntesse azt, és meggyógyuljon. Örök életre, ráadásul. Igen, és mennyire egyértelmű, hogy az embernek a hite hol van, és Jézus, ahogy mondta, az is beteljesedett, és igaz, hogy az ember tényleg csak a szavával dicséri őt, de a szívével nem érinti. Mert amikor ezekkel a dolgokkal az ember szembesül, akár egy betegséggel, akármivel, ami elválasztja őt Istentől, hogy megélhesse az Istennek a valóságát, hogy megélhesse Istennek az ígéretét, és hogy megláthassa, hogy az ő szavának mekkora hatalma és ereje van. Ilyenkor mit csinálunk? Hát azt csináljuk, hogy a szánkkal így Istenem, meg úgy Istenem, és a szívünkkel mit csinálunk? Megyünk az orvoshoz, megyünk tesztelni, megyünk Isten tiszteletre, megyünk mindenhova,
Isten nevébe, és akkor elhisszük azt, hogy Istennel járunk, pedig két lovat egyszerre nem lehet megülni. Tehát, ha jön a betegség, mert jönnie kell, hogyha attól meg akarunk szabadulni, hogyha meg akarunk gyógyulni, tehát Isten nem varázsló, azt nem fogja megcsinálni, hogy azért, mert én elmondok neki egy verset, vagy azért, mert kimondom, hogy én hiszek az ő nevébe, akkor azon nyomba meggyógyulok és kész, hanem Isten megmutatja, tehát megmutatja a betegségeimet valóságosan, fel fognak törni, elő fognak jönni, és szembesülni fogok velük. De akkor jön a próba, hogy én a szavából, amit eddig belém öntött, ahhoz fogok-e nyúlni hitáltal, hogy megpróbáltasson az a hit, hogy belé fektettem-e, vagy nem, az a mustármagnyi hit. Mert ha én az orvoshoz futok, vagy a paphoz futok ördögűzésért, vagy a politikushoz futok anyagi segítségért, hát akkor én nem ismerte, engem Isten hiába gyógyított meg, hiába bocsájtotta meg a bűneimet, mert a számmal csak dicsekszem és dicsérem az ő nevét. Viszont a többi szükségletét, amiről azt mondta, hogy ő ezeket mind megadja és megelégíti, akkor én a próba alatt mit csinálok? Hát megyek, mert nekem kell az orvosság is, kell az orvos is, kell az egészségügyi biztosítás is, kell az anyagi biztonság is, és kell a vallások nyújtotta ünnepségek tradíciója is. Tehát nekem minden kell. Akkor hogy akarom én azt mondani, hogy én Istennek a szavát megismertem, és hogy a szava igaz? Hogy tegyek én erről bizonyságot, hogyha a cselekedeteimmel ezeket csinálom? Hát a cselekedeteim fognak beszélni arról, hogy igazából ki nekem az Istenem. A legdurvább démonizálás egyébként ugye a Bibliában, amikor azt mondták Jézus, hogy ördög van benne, és azt mondta Jézus, hogy ha rá ezt mondták, akkor ránk is ezt fogják mondani. Tehát már aki követi az ő szavát, arra is azt fogják mondani. A démonizálásnak a legalatomosabb formája az, amikor a gyermeket vádoljuk. A gyermekeket, az ártatlanokat, akiket Isten megmentett, azokat vádolják, hogy ők okozzák a problémát a társadalomban. És erről szólt az a felvétel, hogy a média oldottakat uszít oldatlanok ellen. Ez is démonizálás. És miért kell a démon szónak az eltorzítása, elmisztifikálása? Politeizmus, tehát beültetése a politeizmusba. Hát azért, hogy elveszítse el a valódi értelmét, hogy ne kapjuk rajta magunkat, hogy minden hárítás démonizálás. Amikor én mást vádolok, vagy másra hárítok az én problémám miatt, ugye az már démonizálás. De ez is nagyon jó, hogy Tibi elmondta, hogy úgy igazából a démonizálás, hogy lelepleződnek a titkok, a gonoszságok, és akkor megint mindenki szent lesz, és aztán majd megint ugyanez előről kezdődik, ez az üzérkedés a bűnnel. A bűnnek a leleplezése, majd újból felgyűl a felhalmozása, majd megint leleplezzük, majd megint felhalmozzuk, és így benne maradunk a hiába valóság kerekében. Igen, és hát ami a legdurvább, hogy pontosan ezzel jöhetett létre minden káosz, ami most van jelenleg a világban. Tehát először az embereket démonizálják, avagy a hamis szóval, a hazugsággal megigézik őket, és ebből ugye kialakul a káosz, mert ugye nagyon sokféle úton, módon megvan az ember igézve, és hát majd ebből a káoszból, úgy, ahogy itt is most láthatom, hogy ugye a politikában is megalakult, meggenerálták ezt a káoszt. Miért? Azért, hogy ebből a káoszból majd rendet csináljanak, hogy ebből a káoszból egy olyan embert, egy olyan új, megújított rendet fektessenek le, ami megint megígéri az embereknek, hogy na most akkor minden szép és jó lesz, mert most már kitálaltunk, elmondtuk a démonjainkat, megvallottuk, hogy mennyit hazudtunk nektek, de most már jó útra tértünk,
és borítsunk fájtlat a múltra, és hát ezzel nyissunk egy új fejezetet. És hát az emberek, akik nem ismerték meg az igazságot, azok egyértelműen bele fognak menni ebbe az új elnök választásba, minden hülyeségbe, amit ez a rendszer akar tőlük, és hát megint minden szépnek és jónak fog tűnni, aztán majd jön a fekete leves. De na, ebből egyetlen kiút van, az az út, amit a Krisztus elmondott. És Isten azt mondta, hogy mivel hogy démonizálják az ő gyermekeit, azt mondja, hogy ha gyermekek elhallgatnak, a kövek fognak beszélni. És mi történik? A kövek válnak gyermekekké. Azok, akik nem keresték sohasem Istent, ateisták meg, materialisták meg, szkeptikusok meg, filozófusok, na ők fordulnak Istenhez, és ők kezdenek beszélni, mert a kereszténység eldémonizálta, elbagatelizálta az igazságot, teljesen kiforgatta, elvettenek az értelmét, babonát csinált belőle, és ekképp ugye elvesztette az a megváltó erejét. Ezért ugye nincsen szabadulás. Nem tudnak, most persze tiszed a kivétel, mert lehetnek ilyen kisebb csoportosulások, ahol él az Isten, és élő Isten tisztelnek, nincsenek bejegyezve, nincsen semmilyen hivatalos szervezet. De mégis ugye azt látjuk, hogy nagyon sok helyen az emberek össze vannak tömörülve, és mindenki ismeri az igazságot, de az igazságnak a gyümölcsei mégsem látszanak. Az igazságnak a szabadító erejét nem tudják kivinni az utcára, nem tudják kivinni az emberek közé, mert az igazság meg van métejezve, meg van fertőzve. Belekerült a kovász, ugye a babonaság, a politeizmus az igazságba, és ezért Isten nem tudja adni az ő erejét arra azokra a szavakra, amiket mondhatnak azok, akik ugye meg vannak tévesztve egy keresztény felekezet által, aki ugye démonizálja az ártatlanokat. És egyébként most akik a legfőbb démonok? Hát azok a démonok most ugye, akik nem akarnak tartozni semmilyen rendszerbe. Tehát mindenki démon. El van hitetve a többséggel az, hogy akik nem tartoznak semmilyen rendszerbe, hogy ők ugye mivel kilógnak a sorból, hát ők a hibások. Őket kell felakasztani, őket kell keresztre feszíteni, mint ahogy Jézus is keresztre feszítették. Tehát aki nem akar rendszerbe tartozni, ugye az lesz a démon, a társadalom és a babonás kereszténység szemében, és így tud megvalósulni az, amit Jézus mondott, hogy azt fogják gondolni, hogy isteni tiszteletet hajtanak végre, azáltal, hogy titeket megölnek. Hát csak annyit záró gondolatként ez a témához, hogy aki nem hiszi azt, amit itt beszéltünk, amit hallott, mi bizonságot teszünk arról, hogy az élő Istentől szóltunk, az ő kegyelméből, az ő szavából, noha emberi gyarlósággal, de tőle beszéltünk, és aki kíváncsi, nem kell más tennie, mint őt kérdeznie, mindenható Isten kérdeznie, segítségül hívni a Jézus nevét, ahogy mondta Pál apostol, mert teljesen biztos Isten megadja a kijelentést mindenkinek, aki őszinte szívvel tudakozza az ő szavát, és nem nevezi az emberek szavát Isten szavának, hanem vágyik arra, hogy ő személyesen hallja azt. Hát ingyen kaptátok, ingyen adjátok.